9. Zsoltár. A karvezetőnek a múlt labbén dallama szerint Dávid Zsoltára. Uram, teljes szívemből dicsérlek, hirdetem minden csodatettedet. Örvendezem és újongok benned, Zsoltárral dicsőítem fölséges nevedet. Mert ellenségeim meghátráltak, színed előtt meginoktak s elpusztultak. Mert fölkaroltad peremet és ügyemet, aki igazságosan ítélsz, trónodra ültél. Megdorgáltad a nemzeteket, elpusztítottad az istentelen, nevüket eltörölted mindörökbe. Ellenségeim csatát vesztettek, eltűntek, romba döntötted városaikat, velük együtt tűnt el emlékük is. Íme az Úr mindörökké trónol, ítéletre készen tartja trónusát. Megítéli igazsággal a föld kerekségét, méltányosan ítéli meg a népeket. Az Úr lesz az elnyomott menedéke, szorongatásai között alkalmas időben segítője. Bízzanak is benned, akik megismerték neved, mert a téged keresőket nem hagyod el, Uram. Zengjetek az Úrnak, aki a Sionon lakik. Tetteit hirdessétek a nemzetek között, mert megemlékezett róluk, aki számon kéri a vért, nem feledte el a szegények szavát. Könyörülj rajtam, Uram! Nézd, szorongatnak ellenségeim! De te fölemelsz a halálkor fiúl engem, hogy hirdessen teljes dicsőségedet. Sion leányának kapuiban újjongjak szabadításodon. A nemzetek beestek a maguk ásta verembe. A törben, amelyet elrejtettek, saját lábuk akadt meg. Megnyilatkozott az Úr, ítéletet tartott, saját kezem ülvein fennakadt a gonosz. Az alvilágba térnek a vétkesek, minden nemzet, amely megfeledkezett Istenről. Mert nem marad örökre elfeledve a szegény, nem vészel végleg a szegények reménye. Kelj fel, Uram, ember ne legyen elbizakodott. Színed előtt ítéletre kerüljenek a nemzetek. Bocsáss rájuk, Uram, rettegést, hadd tudják meg a nemzetek, hogy csak emberek.